Okay, today's topic is awakening through the suffering. A mai napunk témája a szenvedés általi felébredés. So, first we need to think about Először azon kell elgondolkoznunk, do we need awaken through the suffering? hogy egyáltalán fel kell ébredjünk a szenvedés által. And second, how does suffering make awake? És másodszorban, hogy hogyan segíthet a szenvedés, hogy felébredjünk. So if you're not very sure, then I try to explain a little bit. Hogyha még nem vagytok ebben elég bizonyosak, akkor most megpróbálom nektek egy kicsit ezt összefoglalni. Let's say when you're dreaming and you are incredible suffering or disappointment in the dream. Tegyük fel, hogy álmodtok valamit, és ebben az álomban egy borzasztó szenvedésen mentek keresztül. How they end this suffering? Hogyan hagyjunk fel ezzel a szenvedéssel? Hogyan vessünk ennek véget? That's one question. The other one is, does you suffer in the dream? Does you want or not? Obviously not. And then there's any way can end this suffering, or there is any way reduce this suffering in the dream. Tehát ez az első kérdés, a második pedig az, hogy az álmodban akarsz egyáltalán szenvedni? Hát nyilvánvalóan nem, és meg kell találnunk annak a módját, hogy hogyan vethetsz véget ennek a szenvedésnek. So obviously to end this suffering in the dream is you wake up. Tehát nyilvánvalóan az álomban az a megoldás, hogy felébredsz, és akkor lesz vége a szenvedésednek. It's going to be completely end that suffering. Akkor fog ez teljesen megszűnni, ez a szenvedés. You may argue, oh no, then I worry something else because this dream, blah, blah, blah. But that's another story. It has nothing to do with the dream. Ezzel lehetne vitatkozni, mert egyéb aggodalmaink is lehetnek, és lehet, hogy ez a szenvedés nem ért véget teljesen, de az egy másik történet, itt most az álomról van szó. For instance, if you are sleeping in 7-star of hotel, an incredible comfortable bed, you wake up, but your nightmare is you are torturing inside, how do you say, desert, and 60 degree of boiling hot, or you are suffered that's minus 50 degree of the snow. That's one end when you wake up. 100% end. Lehet, hogy egy 7 csillagos szállodában vagy éppen kényelmes ágyban a lehető legjobb körülmények között, de akkor is lehet egy rémálmod, amiben azt tapasztalod, hogy egy pusztító sivatagban vagy 60 fokos hőségben, vagy éppenséggel egy havas tájon mínusz 50 fokban, és ez borzasztó szenvedést okoz. Yes, that's very easy to understand because everybody experienced. So that's why it's easy to understand, but it's better to remind oneself. Ezt nagyon könnyű megérteni, hiszen mindannyiunknak voltak már rémálmai, ezért tapasztaltuk már ezt a jelenséget. Tehát mindannyian tudjuk ezt, de néha emlékeztetnünk kell magunkat erre. Reaching enlightenment, Buddhahood or omniscienthood or whatever we call, Bodhisattvahood or whatever we call, enlightenment, the idea of enlightenment
is like that. We just wake. So our life, we have so many fixations and we have so many limitations and problems because of we are not awake from the illusion, just same as in the dream. So that's why it's good to remind. Ahhoz, hogy elérjük a megvilágosodást, vagy nevezzük buddhaságnak, a tökéletes buddha állapotnak, bodhisattva állapotnak, ahogyan akarjuk, ugyan ez az elv kell, hogy érvényesüljön, tehát fel kell ébredjünk, mert akkor fog a szenvedésünk megszűnni, és erre időről időre emlékeztetnünk kell magunkat erre a célra. It's something simple and obvious at the same time. We never be able to practice properly or accomplish properly. So that is too good to remind, because then we have a chance to realize. And if we realize, then we can practice and dedicate this whole life dedication. Ezt megérteni nagyon könnyű, de az nem elég. Emlékeztetnünk kell magunkat arra, hogy folyton gyakoroljunk és gyakoroljunk, hogy ezt egy valóban megvalósított állapottá tegyük az életünkben. És ehhez odaadó gyakorlás szükséges. Otherwise, you heard many times of these things, this is Buddhist concept, I heard many times and never practice. So then become worse than somebody never heard. Valószínűleg ezeket a buddhista elképzeléseket már sokszor hallottátok az életben, de hogyha nem gyakoroltok, akkor valójában rosszabbak vagytok, mint egy olyan ember, aki sose hallott erről, és úgy nem gyakorolja. You don't need too much complicated dharma or to need too many sarnas or too many complicated things if you can focus on that. Enlightenment means as awakening. Fully wake. Fully wake means this illusion. So that's it. So, and how are working toward this? You don't need many, just that is enough. Nincs szükségünk bonyolult elméletekre, vagy számos szádanára ahhoz, hogy haladjunk az úton. Ezt az egyszerű dolgot kell megértenünk, és ezen a felébredésen dolgoznunk. Ez a legfőbb dolog. Okay, so this topic we live here. And now we're going to move the next. Next one is how we reduce that suffering in our life is same as how we reduce and the dream suffering in the dream. Same thing. Most azt a témát fogjuk érinteni, hogy hogyan tudjuk csökkenteni a szenvedésünket, és valójában ez ugyanúgy történik, mint ahogy az álomban is tesszük. In the dream, how we reduce dream suffering is we not wake up, but still how to reduce is we need realize is dreaming. Az álomban ezt pedig úgy tudjuk megtenni, hogy még hogyha nem is ébredünk fel fizikailag, ha tudatába kerülünk, hogy ez csupán egy álom, akkor a szenvedéseink mérséklődni fognak. If you realize in the dream is I am dreaming, or even you have doubt, am I dreaming or this is real? Even you have that question, is immediately reduce your suffer and stress, whatever is degree reduced. Hogyha az álmodban felismered, hogy álmodsz, vagy akár már csak az, hogy felteszed magadnak a kérdést, hogy most álmodom, ez valóság, már azáltal is tudod mérsékelni a szenvedésedet. Sometimes this, your doubt, causes to wake up as well. És néha ez a kételj, hogy felteszed magadnak a kérdést, hogy álmodsz-e, már ez elvezet ahhoz, hogy ténylegesen fel is ébredj. Okay, then what is important for that is how to we make to realize dreaming. That you have to practice during the
waking state. És a fontos dolog, amit ébrenlét állapotában kell gyakorolnunk, hogy hogyan tudunk ráébredni arra, hogy valójában álmodunk. But how to do this and all the process, this is not our topic today, dream. But this is our example for the dream is easy to understand for you guys. So how we do in our suffering during the lifetime, how we awakening from the suffering. That is our topic today. De valójában nem ez a mai napunk témája, ezt csak példaként mondtam el, hiszen mindannyian ismeritek az álmoknak a természetét, mindannyian szoktunk álmodni, és most arra fogunk koncentrálni, hogy az ébrenlét állapotában a szenvedéseinket hogyan tudjuk mérsékelni. Okay, then we focus on that topic. We break down, let's say, what is, first maybe we think about what is suffering is really is. Is something mentally we experience or physically? Which one more? What degrees? How many percentage? Think about this. Most osszuk fel ezt a témát több részre. Először is tegyük fel a kérdést, hogy mi az a szenvedés. Az valami mentális dolog, vagy fizikai, vagy mindkettő? És vajon milyen arányban vannak ezek jelen? Melyik jelenti a nagyobb szenvedést? A mentális része, vagy a fizikai része? We don't have a real research on that, but we don't need a research on that. You just estimate it. How much percentage of suffering is mentally and how much percentage physically? In my guess, 95% is mentally, only 5% is physically. For average human beings, I'm talking about not somebody's incredibly air. I'm not talking about that. So average human beings, that's my estimate. But you can estimate your own. Doesn't matter. We don't have to agree anything with this. Ez egy nehéz kérdés, hogy a mentális vagy a fizikai rész az erősebb, és melyik milyen arányban van jelen. Ezt csak megbecsülni tudjuk. Én azt mondanám, hogy az esetek legnagyobb többségében az átlagos embereknél a mentális rész az, ami a 95%-át teszi ki a szenvedésnek, és a fizikai az csak 5%. Persze most nem különleges emberi lényekről beszélek, hanem úgy az átlagemberről. The important, probably we all agree, average human being, normal human being, not sick person, the majority suffer is mentally, not physically. Igazából ebben nem muszáj egyetértenünk, mindenki máshogy láthatja a dolgokat, de azt azért bizonyosan elmondhatjuk, hogy egy nem kimondottan beteg, átlagos hétköznapi ember leginkább mentálisan szenved. Okay, if it's mentally, that is good news. Why good news? Because is mind something is our individual choices. We have some choices and we can train our mind, something we can do about. But physical is more difficult to fix on. Viszont ez egy jó hír számunkra, hiszen ugye a tudatunk fölött nagyobb kontrollunk van, mint a fizikai kondíciók fölött, tehát tudunk ellene tenni, van hatásunk a tudatállapotunkra, míg hogyha fizikailag vannak betegségeink, problémáink, azokkal nehezebb mit kezdeni. So in that case, and our topic today's focus is the majority of suffering is come from mental. Do we want to suffer? Yes or no? And if we don't want it, and then we have to think about what good we have don't want it, but still no choice. That's basically how much choice we have. How much choice we have. We want to suffer or not. How much percentage choices we have, or if some no choices at all, and then how we can take as an advantage of that suffering other than disadvantage.
Tehát megállapítva azt, hogy ez a szenvedés leginkább a tudatunkból ered, tegyük fel magunknak azt a kérdést, hogy akarunk-e szenvedni, és ha nem akarunk, akkor vizsgáljuk meg, hogy hogyan tudunk ez ellen tenni, milyen lehetőségeink vannak, mennyire van ráhatásunk a tudatállapotunkra, és hogyan tudjuk akár az előnyünkre fordítani ezt a szenvedést. Okay, first we have to understand that the suffering is more mentally, means more subjective. It's not objective. If it's subjective, that means we have a lot of choices. We want to suffer or not. It's our choices. But how we choose this is dependent. We learn and practice. Yeah. Tehát azt kell először is megértenünk, hogy mivel a szenvedés a tudatunkban van, onnan ered, a szenvedés egy szubjektív dolog, ez nem egy objektív valóság, hanem ugye a mi felfogásunktól függ. És hogyha ez szubjektív, akkor ugye tudunk is rajta változtatni. So here important, I have a question for you and you guys respond. So I say, what make people suffer? Majority of people suffering, what come from? It is, what is it? Anybody can tell me, you know? Egy fontos kérdésem számotokra, hogy mondjátok meg, hogy egy átlagos ember mitől szokott szenvedni, honnan jön ez a szenvedés. Bárki mondhat erre példát. Tell me. Nem teljesülnek az elvárásaink, illetve félünk dolgoktól. We may have some fear from something, or our expectations are not met. Yeah. And, We have a fear of losses. yeah. Good. Any more? Anybody can tell? Fear from death. Huh? Fear from death. Yes. Anybody else? Ignorance or not knowing things. Okay. Yeah. Testi sérüléstől való félelem. From physical injuries. Yeah. That's yeah. Nem vagyunk elég jó. I'm not good enough. Yeah. Okay. Anything else? Bármi más? Okay. So enough. Basically, what it is always our nature. Our nature is dependable. It's something dependent on others. It's not independent individual. There is no such thing independent. You can be happy by independently. You can be satisfied independently. You can survive independently. You can have luxury independently. You have overjoy independently. There's no such thing. I'm talking about average human being. It's everybody is independent, very independent. The people are dependent with others. And human nature need share the happiness and satisfactory, everything you need to share. You cannot be by yourself very happy. Nobody have to know your happiness. Nobody know anything. You no need to communicate anything. You just happy by yourself. There's no such thing exist. I'm talking about average human being. I'm not talking about exceptional enlightened beings. I'm not talking about that. It's average human beings. There's no such thing. People need I share and dependent on. So that's our nature. Yeah. Mindez, amit mondtatok, ezekben az a közös, ugye, hogy az emberi természet olyan, hogy függünk dolgoktól. A boldogságunk nem független, nem önmagából eredő, hanem külső tényezőktől függ. A körülményeink, a luxus, amiben adott esetben élünk, az is függ feltételektől. Tehát nem tudunk feltétel nélkül teljesen önállóan magunkban létezni a világban és boldogok lenni. Legalábbis ugye egy átlag hétköznapi ember nem tud.
for that reason, then we always want to be, somebody value me, somebody prove me good. Everything you depend on somebody. És ezért mindig attól is függünk például, hogy mások értékeljenek minket, biztosítsanak róla, hogy értékesek vagyunk, és ettől leszünk boldogok. And that's why your work, your career, your social status, and your relationship, and how much you love, and everything you need proof, kind of. És ezért ugye minden külső dolog, a karrierünk, a szakmai előrehaladásunk, az emberi kapcsolataink, ugye mind arra szolgálnak számunkra, hogy megerősítsék, hogy szeretetet, értékelést, elismerést kapunk. So that's why you're looking for always proof with somebody, something else, like not by yourself. That's why it's, how do you say? Then our problems start from there. Mindig megerősítéseket és visszajelzéseket keresünk, hogy ezekben lejjük a boldogságunkat. Okay, then why we suffer? Because we are not independent, we are dependent others. We need proof from others. Basically, your happiness is need from others, not by yourself. You cannot do yourself. You need from others. So, and then we have expectations. Then we have this fear to not proved. To lose this relationship, to lose this wealth, to lose this status. Tehát mindig a megerősítéseket várjuk, másoktól függünk, külső tényezőktől, és nem vagyunk képesek arra, hogy magunktól boldogok legyünk, csak akkor, ha ezeket megkapjuk. Viszont ugye mindig ott van bennünk a félelem, hogy ezeket elveszíthetjük a jó módunkat, elveszíthetjük a mások általi megbecsülésünket. So final enlightenment means you don't need proof from anybody. You are not dependent on anything. And instead, you are union with everything, the ultimate union. So that's why you don't need proof anything. You don't need expect anything. No expectation, nothing. So the opposite like this is a suffering nature. A megvilágosodás ennek az ellentéte, mert a megvilágosodott állapotban nincs szükségünk külső bizonyítékokra, megerősítésekre, visszajelzésekre, hiszen ebben az állapotban mindennel egységben vagyunk. Ez a végső egység, amikor mindennel egységben érezzük magunkat, és ezért nincs is szükség ilyen külső megerősítésekre. So now we have a big question mark, say, how we reduce this, first question, do we want this suffering? And the second question, how can we, if we don't want it, how we reduce this suffering? And then finally, how we wake completely into this suffering? These three questions. Tehát az első kérdés ugye az volt, hogy akarunk-e szenvedni, a második kérdés, hogy hogyan csökkentsük ezt a szenvedést, miután már megállapítottuk, ugye, hogy nem akarunk, és a harmadik, hogy egyébként véglegesen hogyan vethetünk véget a szenvedéseinknek. Okay, then the answer of first question, do we want suffering? So the majority of human beings definitely say, no, I don't want to suffer. Right? Tehát az első kérdés, hogy akarunk-e szenvedni, ugye az a válasz általában, hogy nem akarunk. Ugye az átlagember nem szeretne szenvedni. So I agree
we don't want to suffer, we don't need to suffer. However, there is a way of or value of suffer as well. Tehát ebben megállapodhatunk, hogy nem akarunk szenvedni, ugyanakkor azt is el kell mondanom, hogy a szenvedésnek van bizonyos értéke is. So the suffering itself, we don't need it. It's not human nature. That's why enlightenment is not suffering. Enlightenment means our ultimate truth. The ultimate truth is not suffering. Instead is great bliss. However, on the path, sometimes we need suffer. Tehát magára a szenvedésre nincs ugyan szükségünk, mert a valódi, igazi emberi természetnek ez nem része, ugye az a megvilágosodott állapot, ami a hatalmas gyönyör állapota, és nem egy szenvedésteli állapot. Viszont más dolgokat tanulhatunk a szenvedésből. Az úton szükségünk lehet rá. Yeah, make sure we're clear. Our true nature is not suffer. It is great bliss. So that's the reason nobody wants to suffer. No any sentient being wants to suffer. Why they don't want? Because their nature is not suffer. The suffering is temporary. A szenvedés tehát nem része ennek a végső valódi természetünknek. A szenvedés az csak egy ideiglenes, időleges jelenség. But we have to understand, taking this path, especially in Szútrajána, we have to see the value of suffering as well. Viszont meg kell látnunk a szenvedésnek az értékét is, különösen a Szútrajána úton. So that means we are not suffering, our ultimate truth not suffering, but we can use suffering on the path. Tehát még egyszer, a szenvedés nem része az igazi természetünknek, viszont az úton tudjuk ezt hasznosítani. So that's why in Mahayana text we call Kingen Lamtikirwa. Kingen Lamtikirwa means the obstacles, the bad happenings can take us apart. És a Mahayana szövegek is ezért mondják azt, hogy az akadályok azok lehetnek az út részei. Okay, then how we take, that's the big question mark. How we do it, that is big question mark. És ez a nagy kérdés, hogy hogyan használjuk a szenvedést az úton. Firstly, we have to understand why we are suffer. Why we are suffer. That's what we have to understand. Many levels where you can understand, but at least minimum level we have to understand intellectually why we are suffer. Több szintje van annak, hogy a szenvedés természetét teljesen megértsük, de a legalapvetőbb minimum szint, amelyet először is el kell érnünk, hogy intellektuálisan megértjük, hogy miért szenvedünk. Okay, the answer, the majority of suffering is mentally. The suffering, where they come from, mostly the majority of with wrong expectations. És azt mondhatjuk, ugye azt már megállapítottuk, hogy a szenvedés főleg mentális, és ez az elvárásainkból következik. Or I can say unrealistic expectations. Vagy legalábbis mondjuk úgy, hogy a nem realisztikus elvárásainkból. Okay, now we need to qualify what is unrealistic expectation. De meg kellene tudnunk azt határozni, hogy mi számít egy nem realisztikus elvárásnak. Unrealistic expectation means is not the match to the nature of human beings. A nem realisztikus elvárás az azt jelenti, hogy egy olyan dolgot várunk el, ami valójában nincs összhangban a valódi emberi természettel. Another way I can say
it is not matched the things how they are. Másképpen ezt úgy mondhatnám, hogy ez nincs összhangban azzal, hogy a dolgok valójában hogyan léteznek. Okay, then why not matched? The answer is we have limit understanding and we have a bad habit. That's two reasons. És miért vannak olyan elvárásaink, amelyek nincsenek összhangban a dolgok valódi létezésével? Egyrészt azért, mert korlátozottak a képességeink, másrészt pedig azért, mert rossz beidegződéseink, rossz szokásaink vannak. Okay, now what does that means? We have limited understanding means naturally normal average human beings not fair. They have no fair basis. You are not a fair person, basically. Normal average human being. How do you mean fair person? Fair means, how you say the other way? Equal. Huh? Fair. Equal. Fair means, like, this is not fair. This, oh yes, fair. That one. Oké. Tehát, Unbiased. tehát miért van az, ugye, hogy korlátozott a megértésünk? De azért van, mert nem vagyunk fair emberek, nem elfogultak vagyunk. Okay, if I simple way, you easily see other person not fair with you, you easily to see. But very hard to see yourself not fair with some, like that. Amikor valaki más nem fair, nem igazságos velünk szemben, azt nagyon könnyen meglátjuk, de amikor mi viselkedünk így másokkal, azt nehezebben ismerjük fel. There is a reason why we are like this. És megvan az oka, hogy miért vagyunk ilyenek. Because I said the bad habit. Ugye említettem, hogy rossz beidegződéseink, rossz szokásaink vannak. What is bad habit is a self-centeredness or self-cherishing. És ez a rossz szokás, ez az, hogy önzőek vagyunk, önös érdekeinkre fókuszálunk. Self-cherishing means always think that your focus is me. Your focus not others. You are, oh, I'm kind, other people, I do for other people. Yes, maybe you are kind comparatively. Compare someone else, maybe you are a kind person. But there is a fundamental, we have this self-centeredness. Tehát alapvetően az önös érdekeinket nézzük, és önzőek vagyunk. Lehet, hogy valaki úgy ítéli meg magát, hogy én egy kedves ember vagyok, mert kedvesen viszonyulok másokhoz, és ez lehet igaz is abban az értelemben, hogyha másokhoz hasonlítjuk magunkat, akkor lehet, hogy kedves embernek számítunk, de ettől ott van alapvetően az a jellemünkben, hogy a saját érdekünket nézzük. I'll give you a very easy example. Let's say, if you and small lamb or some pig stuck in the island, no food, 6 months, you definitely care that pig or lamb and going to eat to survive. No matter how you are so kind person, you are a wonderful person, everybody agrees you are a wonderful person, but still you do that. Is it true? So why do you do that? Because everybody think, oh, that's of course you should do for survive. For survive, you have to survive. You are a wonderful person, you have to survive. And then the person thinks, of course I have to survive. I just kill the lamb, I eat. Kill the pig, I eat. That's normal. Just for people, that's normal. Mondok erre egy nagyon egyszerű példát, hogy nagyon éhesek vagyunk, nem ettünk
jó ideje, és a túlélésünk múlik rajta, és látunk egy aranyos kis malackát, vagy bárányt, hát akkor ugye meg fogjuk ölni, és megesszük, hiszen túl akarunk élni, és ez természetes, ugye tényleg mindenki ezt tenni. So, not only that, even we just fishing for, oh, fish is relaxing. Oh, relaxing, like meditation is relaxing. And we do that, right? But if somebody like big as like mountain, come and you hook in your mouth and spin everywhere like you never think it's fair, never. But we do that for fish. We think that's a good thing to do, to relax the mind. Vagy például ilyen dolog, amikor elmegyünk horgászni, és ugye ezt általában úgy ítéljük meg, hogy ez egy pihentető, relaxáló tevékenység, amikor horgászunk. Viszont, hogyha valaki egy horgot akasztana a szánkba, és végighúzna minket az úton, végig vonszolna, és magához rántana, akkor hát ugye úgy ítélnénk meg, hogy ez nem egy tisztességes dolog, de mi mégis ezt tesszük a halakkal. Yeah, this fish is our children or something. We never accept that. Never, ever. Right? Hogyha a hal a gyermekünk lenne, akkor ezt sohasem fogadnánk el. So yeah, so that means we have millions like these qualities we have, but we don't even notice. This is only two obvious, easy examples I'm telling. Yeah. És nagyon sok milliónyi ilyen szokásunk van, amelyeket nem is vagyunk tudatában adott esetben, ugye most csak 2 említettünk. Our point is, this habit we have, this habit, always me is the center of the universe, others just for me, right? Even some religions say, oh, the animals that God created for eat for human beings, right? So like that way, so we think that way naturally. So this makes a limited understand how things are. Tehát a lényeg ebben, hogy magunkat vesszük a világ középpontjának, és azt gondoljuk, hogy minden értünk van, és az önös érdekeinket próbáljuk ezáltal kiszolgálni. Emiatt viszont nem látunk rá a dolgok mélyebb természetére, és ugye így egy korlátozott megértésünk van. So that's why we have unrealistic expectations. Unrealistic expectations means, oh, I'm so good, but they don't accept me. I did a big effort, but they don't value me. I give my love, everything, but he or she didn't love me. Or whatever, is everything we have basically wrong, unrealistic expectations. Because you didn't know yourself is like that fishing person. Never think about these things. We never think about these things. Instead, we blame others. I doing all good things. I try everything best, my best, but so that's our suffering arises. Yeah. És ezért vannak nem realisztikus elvárásaink, mert nem vagyunk tudatában ezeknek a dolgoknak, és azt gondoljuk, hogy mi mindig csak jót teszünk, jót teszünk másokkal, kedvesek vagyunk, és mégis az emberek nem fogadnak el minket, nem értékelnek, nem szeretnek, közben nem vagyunk tudatában ilyen dolgoknak, mint például a horgászat, amit említettünk. So instead, what we should do is, instead you have expectations from others,
in one choice, independent how much I can learn how I be happy independently by myself. You can try that one. Okay? If that seems not possible, then you just no expectations, train no expectations, try to develop yourself. Develop yourself means to be kind or whatever, as much as fair, as much as kind, as much as whatever you not focus in, they prove in you. You focus in yourself to present in them. But not presenting is not the purpose, they prove me. They prove or not is always realize dependent myself. If you are so really so good, how come they not prove? Everybody like, we all just same. Who don't like a wonderful person? Is there anybody? Is anybody don't like a very wonderful person? Nobody. I wanna be. You know, so that's we all know, it's obvious. So that's why we need focus like that. That's one choice. Egy lehetséges választás, hogy felhagyunk az elvárásainkkal, elvárások nélkül élünk, és arra koncentrálunk, hogy magunkat fejlesszük, és valóban kedvesek, jók és tisztességesek legyünk, de ezt nem azért tesszük, hogy megerősítéseket és visszajelzéseket kapjunk másoktól, nem célunk, hogy ebből merítsünk boldogságot, hogy mások elismernek minket. Ha mégis ugye észrevennénk, hogy erre vágyunk, akkor felismerjük ezt a dolgot, és felhagyunk ezekkel az elvárásokkal, és egyszerűen csak arra koncentrálunk magunkban, önálló módon, ugye nem a megerősítésekre alapozva, hogy jó emberekké váljunk. És hogyha jó emberekké válunk, akkor egyébként is szeretni fognak minket, hiszen ki ne szeretne egy jó embert. Yes, I want to say very clear. You can have hope. They like you. He like you, she like you, they like me. You can have hope always and make effort. That's nothing wrong. Just no expectation. Think about not expectation because I have ignorance. I can't expect. I can only hope. So then you have no disappointment. All disappointment come from expectation. Azt viszont szeretném világossá tenni számotokra, hogy azzal nincs gond, hogyha szeretnénk, vagy reméljük, hogy mások jó embernek tartanak és elismernek minket. A fontos az, hogy ezt ne várjuk el, ne legyenek ilyen elvárásaink, hiszen akkor nem is fogunk csalódni. A csalódás az ugye az elvárásokból következik, és nem pusztán a vágyakból vagy reményből, hogy mások elismernek minket. Usually people, when disappointed, other people say you are bad, blah blah blah, you are terrible, blah blah blah. Then people are upset, right? Oh, you didn't do bad, or you are bad, or whatever. People upset, So even didn't say, but they didn't prove you, whatever, you upset, right? So why upset? One is you dependent on too much the others. Yes, human nature, you have to rely on others, but you did too much. Okay? And then too much. The other one is you not focusing yourself to improve it. Instead, other people prove you.
Tehát, hogyha mások rossz fényben beszélnek rólad, hogy te egy rossz ember vagy, egy rosszat tettél, és ez téged felbosszant vagy elkeserít, akkor ez egyrészt azt jelenti, hogy túl nagy elvárásaid voltak ezzel kapcsolatban, túlzott mértékben ugye függsz a másiktól, aki téged elkeserített, másrészt pedig azt jelenti, hogy nem a saját fejlődésedre koncentráltál, hanem még mindig a külső megerősítésekre van szükséged. If you focus yourself improving, then if somebody not prove you, you're not upset. Why? Because you focus in yourself, not somebody else. But also your view is bigger. If this person not prove you, doesn't mean nobody prove you, right? So that's why you focus your self-improvement, not particularly person's approve. Hogyha viszont a saját magad fejlődésére koncentrálsz, és úgy kapsz egy rossz megerősítést valakitől, akkor nem leszel emiatt haragos vagy frusztrált, mert egyrészt nem erre koncentrálsz, hanem saját magad fejlesztésére, másrészt pedig ebben az állapotban a nézőpontod is sokkal tágabb, és észreveszed, hogy másoktól viszont kapsz pozitív megerősítéseket is. Also, sometimes maybe you're doing wonderful and you improve in, you focus very good and you are being very mindful and everything. But maybe this person is blunt. It doesn't mean everybody is blunt. Tehát lehet, hogy nagyszerű dolgokat tettél, nagyszerű dolgokat értél el, és attól, hogy egy konkrét személy ezt nem látja, lehet, hogy ő vak, de nem lehet mindenki vak, és ugye másoktól meg akkor meg fogod kapni a megfelelő megerősítéseket. That's why if you focus in your self-improvement, and then you not very easily upset by even 10 people didn't prove you. You're not. Because you focus is not them. You focus yourself and you have confidence. Not if 10 people didn't prove, doesn't mean the others not prove. There's much more than 10 people in the world. Tehát koncentráljunk ugye a saját magunk fejlődésére, mert így nem fog megbántani minket, hogyha valaki nem ad nekünk megerősítést, még az se, hogyha akár több ember, mondjuk 10 ember nem ad pozitív megerősítést, mert nem őrájuk fogunk koncentrálni, hanem magunkra, és felismerjük, hogy hát a világ sokkal nagyobb, mint 10 ember, ugye sokkal több ember van a világon. These things, what I'm talking about is when we dream in suffering nightmare, and we have doubt, oh, this is maybe dreaming, it reduces immediately your fear and nightmare. Same thing, when you're doing focus in yourself, not focus in particularly people's proof, and then you reduce your suffering and encourage yourself continue improvement. Ugye korábban beszéltem arról, hogy ha az álmodban megkérdőjelezed ezt az álmot, hogy ez egy valóságos dolog-e, azzal csökkented a szenvedésedet, és ez ugyanígy van ebben a helyzetben is, hogyha valakitől olyan reakciót kapsz, és nem őrá koncentrálsz, hanem saját magadra, akkor ezáltal is ehhez hasonlóan csökkenni fog a szenvedésed. Okay, but then how awakening through the suffering? Awakening means awakening from the ignorance. Remember, limit understanding. Awakening from this. Also, if you focus yourself improvement, also is part of awakening. Tehát beszéljünk akkor arról, hogy hogyan lehet felébredni a szenvedés
által. De mit is jelent a felébredés? Ugye emlékezzünk arra, hogy korlátozott a megértésünk a világról, tehát nem tudjuk a dolgokat a maguk valójában, és ugye a felébredés az ebből, tehát azt jelenti, hogy ezt meghaladjuk, és úgy látjuk a dolgokat, ahogy vannak. Not only that, but also suffering naturally wakes up you in certain areas, certain extent. És a szenvedés segíthet ebben a felébredésben, bizonyos helyzetekben magától is elvezet a felébredéshez. Why? Why? Because suffering means intense feeling. Intense feeling. Intense feeling means there is a nature of, how to say, a detective nature. Okay? So somebody is very perceptive means sensitive. Is this sensitivity, sharp sensitivity, make realize many things. You can think of back how many things you will wake up through your sufferings. I'm definitely sure you guys have many. At least you have one. És miért van ez így? Legfőképpen azért, mert a szenvedés az egy nagyon intenzív érzés, és hogyha erre érzékeny és befogadó képes vagy, akkor a szenvedésed során nagyon sok dologra ráébredhetsz. Gondoljatok vissza ti is, hogy mennyi mindent tanultatok már a szenvedés által. Biztos vagyok benne, hogy mindenki tud mondani legalább egy ilyet. The wise and unwise only difference is the wise one, the most wise ones, they know what it is, what things are without through the suffering. The medium ones, they don't know, but they, through the mistake, through the suffering, they knows, then wake at that particular part. And the most ignorant ones, they know a little bit, but then forget quickly. Tehát a legbölcsebb emberek ugye maguktól is ráébrednek a dolgokra, hogy hogyan is vannak. A közepes képességűeknek viszont először szenvedniük kell, valamilyen szenvedés útján, szenvedés során tanulnak újabb dolgokat. A átlagos vagy rossz képességűek pedig sok hibát elkövetnek, és hamar elfelejtik a következményeket. So, if you want less suffering, then what you have to do is less expectations and focus improve yourself, not focus on other people's prove you. It doesn't mean you don't need proof. Yes, you need proof, but you're not focusing that. Focusing means it doesn't mean you don't want it, but it's not focusing. Tehát, hogyha csökkenteni akarod a szenvedésed, akkor fel kell hagyni az elvárásokkal, és azzal, hogy másoktól vársz megerősítéseket. Persze ez nem azt jelenti, hogy ne vágyhatnál erre, vagy hogy egyáltalán ne lenne szükséged rá, de nem erre koncentrálsz, hanem a saját fejlődésedre. So another way, don't afraid to go wrong, to mistake, to take risk. They have consequences of suffering, problem. Don't scare of them. Aware of from the beginning. Yeah, this could be happen this. I don't care. I just do it. I will accept if there's big consequence, big suffering. I go through, and I awaken more. That's why it challenges. If you can face it, awaken you up too. Az is fontos, hogy ne féljünk a szenvedéstől, ne legyen bennünk egy ilyen félelem, hogy bizonyos dolgok adott esetben szenvedéshez vezethetnek, hanem azt tegyük, ami helyes, és hát hogyha szenvedést tapasztalunk, akkor
akkor fogadjuk el, hogy ez van, és tanulni fogunk belőle. Okay, the Mahayana practices like Tonglen, maybe you guys are aware, some people are aware of Tonglen, some people don't. Let's say Tonglen means everybody is suffering bad luck, everything come to me, please come to me, or bad luck and bad and unfortunate misfortune, everything come to me, please. You genuinely wish this. That means challenging your self-cherishing. Why challenging self-cherishing? Because that is a way of waking. Például a Mahayánában van egy gyakorlat, amelyet Tonglennek hívnak, talán néhányan ismeritek is ezt a gyakorlatot. Ez arról szól, hogy a világ összes szenvedését, az összes ember szenvedését magunknak kívánjuk, hogy bárcsak átvehetnénk tőlük, és mi magunk élnénk meg. Ennek a gyakorlatnak is az a lényege, hogy befogadjuk a szenvedést, és egy próbára tegyük az én központúságunkat, hogy felül tudunk-e azon emelkedni, és valóban elfogadjuk-e mások szenvedését. That's why it is similar if you want to go through challenges. If you are aware and you expect can be worse scenario, but you still accept, prepare, accept worse scenario and go to the challenge. That is similar way of every or misfortune come to me. Not same, but similar. De valójában ehhez a gyakorlathoz némileg hasonlatos az is, amikor egyszerűen a hétköznapi életet úgy éljük, hogy felkészülünk a lehető legrosszabb helyzetekre is, és elfogadjuk, hogyha szenvedést kell tapasztalnunk, tudván, hogy ezzel próbára tesszük magunkat, és tanulhatunk a helyzetből. We have to think about why Bodhisattva path is always first try to equal, everybody is equal myself cherishing. And then slowly swapped, I try to cherish others more than myself. And then finally make a vow, I deliver all sentient beings, innumerable sentient beings, deliver the ultimate enlightenment. It's the same process. Ugyanez a folyamat a Bodhisattva úton, amikor is első lépésben próbálunk mindenkit egyenlőnek érzékelni, ugye magunkat másokkal, ezzel próbálva feladni az én központúságunkat, utána pedig mindenki mást magunk fölé helyezünk, hogy az ő érdekeiket nézzük a magunké helyett, és végül a harmadik lépésben még egy fogadalmat is teszünk, hogy mindenkit megszabadítunk a szenvedéstől, és azokat ugye átvesszük tőlük. So the opposite, the most suffering comes from ignorance. You expect life going to be wonderful, there is no challenges, huh? Everything going to be wonderful. Everybody have this, what do you call, fantasize. So that is the cause of suffering. Általában ugye mindenki úgy képzeli el a boldogságot, hogy nincsen semmilyen szenvedés, nincsenek gondok, minden csodálatos, tehát erről fantáziálunk, de valójában leginkább ezek az elvárások okozzák a legnagyobb szenvedést. The short answer, the suffering itself is not that bad. What is bad is how you handle the suffering. A rövid válaszom erre, hogy valójában nem maga a szenvedés az, ami olyan rossz, hanem az a rossz, ahogyan kezeljük a szenvedést. That means if you have no training how handle the suffering and how things are, you are aware how things are, how things are, and you have some training of how to handle the suffering, and have no expectation, never be suffering, never be challenging. That's what we need to do. Tehát, hogyha eddig nem volt erről semmilyen
módszeretek, hogy hogyan kezeljük a szenvedést, akkor amit tennetek kell, hogy ne legyenek elvárásaitok. That's the reason the high level of bodhisattvas, high level, even don't need too high level, just bodhisattva levels. For them is suffering is no bad at all. For them is they becomes their path. Path means progress, basically. Simple way, path means a progress. A bodhiszattvák számára, és még nem is kell, hogy nagyon magas megvalósítást elért bodhiszatvákról beszéljünk, a szenvedés nem egy olyan nagyon rossz dolog, ők úgy tekintenek erre, mint az útnak a része, amellyel valójában előrébb haladhatnak az úton. That's why in the Szútrajána level, the maximum is benefit is all the challenges, sufferings becomes the condition, the causes and condition of your improvement. Ha a Szútrajána szintjét tekintjük, ott a szenvedésre úgy tudunk tekinteni, mint egy későbbi okozója a saját fejlődésednek, tehát ezzel teremtjük meg a szenvedés elfogadásával és átérésével, tekintjük meg az okot, hogy fejlődjünk. The second best, even not bodhisattva path, but you know how to make the challenges, sufferings, improve in your personal qualities in the world. A szenvedés Secular world, yes. A szenvedés által ugye tudod a képességeidet fejleszteni, és ugye ezáltal az egész világ jobbá válik, hogyha dolgozunk magunkon. The minimum level we know, at least we know the whole suffering is come from mostly mental, and then mind is up to us. Mind means our attitude and our motivation and attitude and our perspective. So that we can train ourselves is reduce your suffering. De hogyha ez jelenleg nem megy ilyen szinten, akkor legalább a minimum, amit tegyünk meg, hogy legyünk tudatában annak, hogy a szenvedés, ahogyan korábban mondtuk, főképp egy mentális dolog, tehát a saját tudatunkból ered, és azáltal, hogyha ennek tudatába kerülünk, akkor már úgyis mérséklődik a szenvedésünk. In Vajrayana path, rare Vajrayana path, you don't need not only just suffering, but even the causes of suffering, anger, jealous, desire, everything. You don't need bending at all. You just know how to become this or becomes a path. A Vajrayana útján pedig ugye semmit sem kell elhagynunk, semmi szenvedést, vágyakat, bármilyen élvezeti dolgokat, hanem egyszerűen csak tudnunk kell, hogy hogyan lehet az út része, és hogyan segíthet nekünk fejlődni. So this is a too high topic, so we not talk today, we talk tomorrow. But today, the Szútrajána path, whatever you have questions, we can, or you can have opinion, we can discuss them. De a Vajrayana ugye az egy magasabb szintű gyakorlás, ez nem a mai napunk témája, hanem erről holnap fogunk bővebben beszélni. A mai napon a Szútrajánával foglalkozunk, és hogyha erről a témáról vannak kérdéseitek, akkor azokat most meg tudjuk beszélni. Okay, what time? Mennyi? Huh? 1 hour? 1 hour and 15 minutes. Oh, okay. Now we can. You can have a question, or you can have some opinion, or whatever. Hogyha bármi kérdésetek, vagy megjegyzésetek, véleményetek van a témáról, akkor most ezt hozzá tudjátok tenni, vagy fel tudjátok You tenni. can have a disagreement. Vagy ha nem értetek egyet valamiben, azt is jelezhetitek. Kérdésem, hogy amikor együttérzőek vagyunk, akkor, hogyha ez nem feltétlen, akkor van ugye elvárásunk. Hogy az a probléma, hogy az unconditional love, hogy az együttérzés akkor működik, hogyha elvárás nélküli. És hogy ebből eredhet ez a szenvedés. Tehát úgy érzel együtt valakivel, hogy az nem hogy ugye önzetlen. visszaigazolást vársz, igen.
És akkor ez nem a valódi együttérzés, hanem amikor feltétel nélkül, szóval semmilyen elvárás. És hogy hogyan próbáljunk feltételni, hogy milyen pontosan? Ez okozhatja a szenvedést, hogyha ez a két különböző együttérzés van. So he asks if it can cause suffering if someone feels compassion for someone, but this compassion is not sincere, but also there is an expectation of kind of reinforcement or mutual love from the other. Then what? If it can cause suffering or how to handle with this situation. Of course, any fact tends to make you more suffer. Természetesen okozhat ez is szenvedést, hiszen bármi nem valódi, nem őszinte dolog, az szenvedést okoz. We don't need it. He said unconditional, what he said. Yes, if the compassion is not not sincere, not unconditional, but there is an expectation. Human compassions, you don't expect 100% unconditioned. You don't have to expect. There is no such thing. Almost a normal average human being have unconditional love, compassion, not exist. For instance, mothers love the child, we can call unconditional love. Is why we can call unconditional love, because majority of the mothers, majority percentage of the love, yes, unconditional. Compare any other types of love, it is unconditional, but it's not fully 100% unconditional, no possible. Tehát a valódi együttérzés az feltétel nélküli kellene, hogy legyen, amikor ugye tényleg semmit nem várunk cserébe, de az igazság, hogy sajnos az emberek között valódi feltétel nélküli szeretet és együttérzés nem nagyon van. Talán azt mondhatnánk, hogy ahogy egy anya szereti a gyermekét, az egy feltétel nélküli szeretet, hogyha összehasonlítjuk ugye a szeretetnek más formáival, de valójában, hogyha mélyebben megnézzük, még talán erre sem igaz, hogy 100%-ig feltételnél. The love and compassion, anything, anybody has more percentage degree is for others, not for myself, right? Focus on other, not my own benefits. Then is okay, good. That we can consider pure. Hogyha a szeretetnek, vagy az együttérzésnek, hogyha megvizsgáljuk, egy nagyobb százaléka irányul a másik emberre, és nem önmagunkra, még hogyha nem is feltétel nélküli, azért arra azt mondhatjuk, hogy ez egy tiszta érzés. Okay? Because I say, even my mother loved the child, I can, one condition, because it's my child. That is one condition. Tehát, hogyha azt nézzük, hogy az anya feltétel nélkül szereti a gyermekét, még ott is van egy feltétel, hiszen az, hogy az ő gyereke, ugye pont azért szereti úgy. Okay? I have a question. So, for a lot of people, there might be grave or more grave conditions. How to inspire people who cannot see this, that there is always a solution? Is there a solution for everyone, for every sentient being? Everybody, there is a solution, everybody understand, you mean? If everyone can understand this meaning. Yes. You mean how you help someone? Or you say, how can I help everyone? Yeah. How do I help other people, sentient beings understand this? Oh, you can explain intellectually, you can demonstrate your life, and but no guarantee understand, because people, people are just distracted naturally. People is distracted. People's mind, if we can see physically, the mind is like this.
you talking, you focus like this, then like this. This is you talking like this. Depend how value you. If this person values you a lot, very high, then a little bit listen. But if no value, then not, just like this. And then people have no guarantee understanding, and even they understand a few seconds, but then just forget quickly. Tehát a kérdés az volt, hogy ugye az emberek különböző szinteken, vagy különböző helyzetekben vannak, és ezeket a tanításokat nem mindenki képes feltétlenül befogadni, hogy hogyan segíthetünk más embereknek, hogy ők is fejlődjenek, vagy haladjanak az úton. És hát Rinpocsé válasza, hogy egyrészt el lehet magyarázni nekik intellektuálisan, vagy példamutatással is akár, hogy mi magunk élünk úgy, de valójában semmilyen garancia nincs arra, hogy bármit is megértenek belőle. És a legtöbb ember tudata ugye az nagyon szétszórt és ugrándozó, ahogy itt ugye próbálta szemléltetni, és lehet, hogy igazából semmit nem értenek meg ebből, vagy lehet, hogy valami kicsit megértenek, de aztán hamar elfelejtik. So Buddha say, which means don't care who said, instead what said. Some Western very big philosophers also said like that, similar, right? Buddha said. But the human nature always focus who said rather than what said. Is there a person, no name, no fame, nothing, just nobody said something more valuable than somebody have big name said, but people just focus that one. The big name one said just not much, but you just focus that one, and this low person said something very valuable, but you don't focus. That's human nature. A Buddha azt mondta, hogy arra koncentráljunk, hogy valaki mit mondott, ne pedig arra, hogy ki mondta. Ezt egyébként ugye több nyugati filozófus is hasonlóan említette, de sajnos mégis az emberi természet olyan, hogy hajlamosak vagyunk arra koncentrálni, hogy ki mondott valamit, és nem pedig arra, hogy mit mondott. És sokszor, hogyha egy ismert ember mond valamilyen alacsony értékű dolgot, az emberek tudata arra koncentrál és azt figyelik, míg hogyha egy nem ismert, szerényebb ember mond valami értékesebbet, sokszor azt nehezebben fogadjuk be. I'll tell you one real story. This in 2006, I met I very new in Australia. I met one American boy, in 20s. His name is Alex. He told me, he studied in their Buddhist group. He studied in there with the Buddhist group. And then he told me, he very excited, this Buddhist settings and this very excited, this is wow, so deep and fantastic. And then he told his father, he's so excited, and then he tells his father, these days, and he tell this concept, and this is so wonderful, blah, blah. And then father say, I told you this long time ago, many times. Then I said, is it true? He said, yes, true. But he didn't pay attention because just father. But the Australia, he studied group people, they're not very scholars even. Elmondok ezzel kapcsolatban egy megtörtént esetet. Ez 2006-ban történt egy 20-as éveiben járó amerikai fiúval, akit Alexnak hívnak, és ő ugye érdeklődött a buddhizmus iránt, és elkezdett tanulni dolgokat, és bizonyos dolgok nagyon fellelkesítették,
és elmesélte ezeket az édesapjának, és hát az édesapja ugye ahelyett, hogy meglepően fogadta volna, vagy meglepődéssel, azt mondta, hogy hát ezt én már mondtam neked. Csak hát ugye mivel az apukájától hallotta, ezért eddig nem foglalkozott ezekkel a dolgokkal. Okay? One of the online questions. Yeah. When the purpose of doing things is to help people, and the people we're trying to help just complain and don't want it, how do we keep motivation to keep wanting to help them, keep the Mahayana motivation versus like just wanting to improve ourselves? How do we keep caring to help others when they don't even want the help? Oh, somebody don't want to help, you don't help them, and you have plenty other people you can help. Right? You don't have to stick in one person or, few. Az a kérdés, hogyha valakin segíteni akarunk, de ez az ember nem fogadja el a segítséget, akkor ugye hogy tartsuk fenn ezt a Mahayana motivációt, hogy segítsünk neki? És hát a válasz, hogy hát, hogyha valaki nem kér a segítségünkből, akkor ne segítsünk neki. Hát annyi más ember van, aki szívesen fogadja a segítséget, úgyhogy ne ragadjunk le egy embernél. That means that person don't want learn quickly, they want to learn hard way. So let them learn hard way. Lehet, hogy az ember nem szeretne könnyen tanulni, hanem a nehéz utat választja, akkor hadd válassza a nehéz utat. És honnan tudjuk, hogy mikor választjuk a nehezebb utat? Amikor szenvedéstől, akkor azonnal el akarom kerülni. Ez tűnik ugye könnyebb útnak. Ezzel mindig egy ideiglenes megoldásot mutatok ki. Mivel valószínűleg nagyobb szenvedést generálok valamelyik környezetemnek, és ez lesz a hosszabb és a nehezebb út. Ahelyett, hogy a gyökerét rámernék nézni a szenvedésemben. Ezek nincs meg bennem a kellő bölcsesség ehhez. Mégis minden lelkesítsem magamat, inkább a gyökere felé tartsak mindig ez a dolognak. How can we know if we are on the harder path? Because if we face suffering, then we usually want to avoid it, but then that oftentimes leads to even more suffering. So how we can deal with this? Because we don't also have the sufficient knowledge to see the alternatives that we have and how we can keep the motivation during this. How do we know it's the right path, you mean? Yeah, or something like that. So we are suffering doesn't mean it's not the right path first. You cannot expect the right path have no suffering. Tehát először is ugye, ahogy te is mondtad, hogy attól, hogy szenvedést tapasztalunk, az nem biztos, hogy nem az a helyes út, mert a helyes út nem feltétlenül jár szenvedés nélkül. That's why Bodhisattvas, they say, Kingen Lam Ji Tok. So means all the challenges, obstacles, they are a right condition of my path. És a bodhiszattvák ezért mondják, hogy minden akadály és szenvedés az valójában a megfelelő feltétel az utamhoz. So is it suspicious if I don't face suffering? If I don't face suffering, is it suspicious that I'm not on the right path? No, that's not either. Ez sem igaz viszont. Ne foglalkozzak vele, hogy szenvedést tapasztalok vele, vagy nem. Csak tényleg. So the best is if I just don't care if there is suffering or not, I'm just progressing. Yeah, that's what I'm saying. Are you focusing your progress and how to you take advantage of the suffering? You have to learn how I take advantage of the suffering rather than disadvantage. Igen, igazából erről van szó, hogyha mégis van éppen szenvedés, akkor a lényeg, hogy úgy tekintsük rá, hogy az előnyünkre
próbáljuk fordítani, ahelyett, hogy egy kényelmetlenségként éljük meg. So let's say flowers in your neighborhood you can pick up, you can use as a decoration. But if there's thorns, terrible thorns, but also you can use firewood or something. It's something you have to, it's pleasant and unpleasant, both you try to make useful. It doesn't mean you have to produce that thorns. You have to have thorns. It doesn't mean that. It doesn't mean you have to have suffering. It doesn't mean that. But if there is, you try to use how I use as a part of path. Tehát egy példa erre, hogyha a környezetedben virágokat találsz, akkor azokat használhatod szép, csodálatos dísznek, viszont mi van akkor, hogyha csak ilyen csúnya kövek vannak ott, akkor is ugye meg kell vizsgálnod, hogy mit tudsz ezzel kezdeni, hogyan fordíthatod előnyödre, például egy tűzrakó helyet rakhatsz ki velük, de ugye nem mondhatjuk azt, hogy mindenképp köveket kell találnod, mert ugye tehát, hogy ehhez hasonlóan a szenvedés sem szükségszerű, hogy akkor keresnünk kellene, vagy feltétlen jelen kellene, hogy legyen. It is often that challenges and sufferings change people's life. And something you never do unless you had that problem. Something you do. Usually people just easy path, just go in easy path, continue. Easy path means doesn't mean it's good path. It's easy path means lazy path. Az emberek gyakran a könnyű utat válasszák, de a könnyű út az sokszor igazából a lusta út, mert ugye, ha elkerülünk olyan szenvedésteli helyzeteket, amelyeken keresztül kellene mennünk, akkor ezt a tanulást, a változást is elkerüljük, amellyel az járna, amit az okozna számunkra. Yeah, so the sufferings and challenges often push you out of the lazy path, right? Out of the lazy path, and then later you realize, oh, this changed my life, changed my path. A szenvedés és az akadályok azok sokszor kimozdítanak erről a lusta ösvényről, és később észreveszed, hogy hát mennyit változtál, és mennyit fejlődtél ezáltal. So the Patimokkha way of the monk's way is avoiding suffering, basically. Avoiding suffering. Because you make simple life. Simple life is focusing avoiding suffering. But Bodhisattva life is not avoiding suffering. A Szútrajána szerzeteseknél a Patimokkha fogadalmak azok valójában segítenek elkerülni a szenvedést, hiszen egy egyszerűbb életkörülményeket teremtenek, ahol a szenvedés kevésbé van jelen, viszont a Bodhisattva út az egészen más, hiszen az nem próbálja meg elkerülni a szenvedést. So whichever is suitable for you, you can take. You can't say, oh, Patimokkha path no good, Bodhisattva is better, you have to must take. It's not that. It's whichever is suitable, you just can take that. De valójában azt kell megvizsgálnunk mindannyiunknak külön-külön, hogy kinek melyik út megfelelőbb. Nem mondhatjuk azt feltétlenül, hogy a Patimokkha út az nem jó, és csak a Bodhisattva út jó, hanem az egyéni körülményeket, egyéni lehetőségeket kell figyelembe vennünk. Today's our topic is belong to the Bodhisattva path, not like it's Patimokkha path. That's why I'm saying, you know, like how we take advantage. So that's why we continue. Then Bodhisattva vows and later on in this weekend and everything because related to each other. A mai tanítás az igazából a Bodhisattva útról szólt, ugye ezért beszéltünk arról, hogy a szenvedést azt elfogadjuk és előnyünkre fordítsuk, tehát nem a Patimokkha volt a mai témánk, és ugye a következő napokban is ezen a Bodhisattva úton fogunk tovább menni, és minden további téma és tanítás majd összekapcsolódik ezzel. It's important to understand Bodhisattva vows means, oh, outside something
document. So then I have to be careful not sign. Otherwise, I get trouble later on. I signed something wrong. It's not like that. It is bodhisattva vows means encouragement. Encouragement means strengthening your heart. Fontos viszont megértenünk, hogy a bodhisattva fogadalmak azok nem olyan jellegű fogadalmak, mint amikor aláírunk egy szerződést, és előtte pontról pontra átnézzük, hogy itt is írunk most alá, nehogy valami olyat írjak alá, amit később megbánok, hanem az valójában egy ilyen belső motiváció, egy lelkesítés az úthoz. Oké? Okay? Egyszer egy tanító mondta, hogy a fájdalmat, vagy a szenvedést, azt együttérzéssel kell átalakítani az úton. És akkor ez jó lehet? A teacher of mine once said that the suffering should be converted to compassion. Should that work too? Not for me. Neki nem. Because for me, is usually people think compassion is like suffer. Like you suffer. I suffer. You're suffering. I care all these sentient beings are suffering, and then I cry because I have compassion. Right? That's usually people think compassion is something suffer, but this suffer. This sensitivity of other people's suffering is not real compassion. It is, you can say, it is, you can maybe cause one condition of compassion, okay? Leading to maybe compassion, maybe leading to compassion. But the compassion is sadness, compassion is courage. Compassion is masculine, courage. Okay? Tehát az a baj ezzel, hogy az együttérzést azt sokan félreértelmezik, és úgy tekintenek rá, hogy ha neked fájdalmad van és szenvedsz, akkor én átérzem ezt a szenvedést, és én is ugyanúgy szenvedek, de a valódi együttérzés az nem ez. Az együttérzés az egy férfi maszkulin minőség, és lehet, hogy ez a fajta dolog is vezethet az együttérzéshez, de alapvetően ez egy félreértelmezett formája. Compassion is not emotion. Compassion is attitude. Az együttérzés az nem egy érzelem, hanem az egy hozzáállás. Compassion is caring. Care, you cares, not emotion. You just cares. Az együttérzés az valójában azt jelenti, hogy törődsz a másikkal. Tehát nem átérzed a szenvedését, hanem törődsz vele. Pont az, hogy azt mondom, hogy lehet-e hajtóanyag az, hogy együttérzéssel alakítom át, hogy nem az, hogy én is belemerülök a szenvedésébe, hanem pont, hogy én a bodhisattva úton felülemelkedek ezen, és az még nagyobb hajtóanyagot ad, hogy a másik ember, és közben törődés. Szóval, hogy ez a fajta törődés segíthet az úton. Hogy ez egy plusz hajtóanyag, hogy én nem merülök bele, és nem szenvedtetek jobban, és nem veszem át a szenvedését, hanem azt hajtóanyagként felhasználom, hogy én még együttérzőbb legyek, és azáltal így a bodhisattva ösvényen haladok. But could the suffering, as we experience the suffering, lead to even a higher level of compassion? Kind of a cause of compassion. Our own suffering, try to understand other people's how suffering is, For very ordinary people, don't know what is, other suffering, don't care, right? But if you are suffering and then you a little bit understanding, that could be leading to the compassion, what I said, okay? But compassion itself is not like feeling suffering. It's not like this.
If it does, then Buddha have incredible suffering, because Buddha had that the ultimate compassion. So how can we have no suffer? All sentient beings suffering. So it does understanding and leading to compassion. Yes. Tehát az átlagembernek nem, mert ugye az átlagember az mások szenvedésével nem foglalkozik, csak a sajátjával, de hogyha valaki tudatosabban megérti, akkor ugye azáltal, hogy megtapasztalod a szenvedést, igen, előfordulhat, hogy mások szenvedésével kapcsolatban is nő az együttérzésed, de ahogy mondottam, az fontos érteni, hogy az együttérzés az nem egy érzelem, hanem egy hozzáállás, tehát nem azt jelenti, hogy te is átéled másoknak a szenvedését. Igazából az, hogyha ez így lenne, hogy az együttérzés az egy ilyen átérzés jellegű dolog lenne, akkor a Buddha lenne, aki a legtöbbet szenvedte, hiszen ő rendelkezett ugye a végső együttérzéssel. De hogyha mondjuk ott van a szenvedő lény, és én nem átveszem az érzését, hanem mondjuk te már meghaladtad azt, hogy látod, hogy mondjuk mitől szenved, hogy mit csinál, mi a rossz működés, amitől éppen szenved, és azt te megmutatod így az életeddel, hogy hogyan kéne megoldani, és hogyha felismeri, akkor feloldja. Szóval nem belemerülök a szenvedésébe, vagy megpróbálok vele együtt szenvedni, hanem hogy pont az, hogy én felülemelkedek a szenvedésen, és mutatok valami olyan mintát, ami segíthet az övé. De mi a kérdés ebből? Tehát, hogy ezt kellene tennünk? Hogy ez a bodhisattva út igazából, hogyha ez a fajta viselkedés volt. According to the bodhisattva path, if I see a suffering sentient being, and if I understand the reasons why this being is suffering, should we lead or help in that way to show the reasons or teach what are the reasons and try to help this sentient being to end the suffering? Why not? Of course you can do, but you have no guarantee they understand and they respect you. And without expectation, you can do it. Yes. Miért ne? Természetesen segíthetsz, de hát ugye fontos, hogy nem tudhatod, hogy fogékony lesz-e erre, vagy egyáltalán tisztele téged, hiszen ugye beszéltünk az elvárásoktól, tehát ne legyen ilyen elvárásod. Also tell him that compassion I'm talking about, I said that's not compassion. Compassion is attitude. I'm saying these things. I'm talking about real compassion, okay? The bodhisattva path, compassion. But normal human beings, yes, this is sad feeling. Other people are suffering. I'm sad for him, her. That is we call compassion. You know, in general, normal human, yes. So don't mix together here. That's not real compassion, but it's the human beings just call compassion. Yes. Ugye fontos, hogy én most a valódi együttérzésről beszélek, és persze igaz, hogy hétköznapi értelemben azt is együttérzésnek szoktunk mondani, amikor én is szomorú vagyok, hogy valakivel valami rossz dolog történt, de ugye ez nem, ahogy mondottam, ez nem a valódi együttérzés. Yes, this is a normal human being's compassion, yes, and they are better have that compassion and than zero, you know, no compassion, yes, but it's not the bodhisattva compassion. Yeah. Tehát ez az átlag emberek együttérzése, és még mindig jobb ilyen együttérzést érezni, mint abszolút semmit, de azt lássuk meg, hogy ez nem a bodhisattva féle együttérzés. Okay. Yeah. Hogyan ne csapjuk be magunkat? Tehát említette a Rinpocsé, hogy minél több mindent használjunk fel a gyakorlásunkban. De mi van akkor, amikor, hogyan különböztetem meg azt, amikor én azt tényleg a gyakorlásomban használom azt az adott szenvedést, vagy közben igazából szenvedve szenvedek? How not to mislead ourselves. You have mentioned that suffering can be an advantage on cause on the path, but how can I know if I'm actually using that suffering well, or if I just
think that I'm on the right way and I'm just stuck in the suffering. So, if you are aware, this is, how things are, yeah, part of human life. If you have that attitude, then you accept, right? You accept that reduce your suffering, and then it's also then you learn something from this. Maybe you not learn at the same time and when you suffer, but later on you learn. And also you think this is not forever, because mostly people forget is impermanent. But if you remember in that and be mindfulness, that also the end, the suffering going to end. So all these things, if you have this awareness, this mindfulness, that means the right way. But you have nothing and just stuck in the suffering, just stuck and this is how terrible it is, and nothing else, that means wrong way, yeah. Hogyha már alapvetően tudatában vagy azoknak a dolgoknak, amiről ma beszéltünk, ugye, hogy ez az emberi természetnek a velejárója a szenvedés, és hogy a szenvedés a hasznodra lehet, és tanulsz belőle. Lehet, hogy nem rögtön tanulsz belőle, hanem később, és tisztában vagy azzal is, hogy ugye a dolgok mulandóak, és ez a szenvedés nem fog örökké tartani, akkor már jó úton vagy. Hogyha akkor jársz a rossz úton, viszont hogyha ez a tudatosság nincs meg benned, és nem látod ezeket, nem ismered fel ezeket a dolgokat, amikről ma beszéltünk. Okay. Yeah. Vannak olyan szerzetesek, akik elvonulnak évekre, évtizedekre, és nem találkoznak senkivel, csak beadják az ételt neki. Ezért nagyon távolinak tűnik az emberi természettől, vagy a természetességtől, mégis amikor vége van ennek, akkor nagyon-nagyon csodálatos emberek. Annyira kíváncsi vagyok, hogy milyen lehet ez az átalakulás, biztos nagyon nehéz is, és hogy kik miért választják ezt az utat, vagy milyen lehetőség. There are monks who have long retreats away from the society, and they don't meet anyone. They are just handed over the meals, and this seems quite distant from the nature, how things should be, but still there are people who choose this. And she's curious why people choose this way and how this transformation actually happens and what they feel after this. Okay. This idea, why they do that, the idea is why I have to do that means no distraction. Because human beings have too many distractions, too many responsibilities and too many distractions, so you cannot focus your inner enlightenment, right? So they're meant to be doing that. They're avoiding all the distractions. That's the way we're doing. But it doesn't mean guarantee everyone do well. It's not saying nobody do well. Some people can do well. Some people medium. Some people doing nothing. Just physically you are distant, but my mind goes everywhere and distract many things. You don't know. But the idea is that purpose. Ennek a legfőbb alapja, amiért ezt teszik, hogy a belső gyakorlásuknak a segítése céljából ugye a hétköznapi zavaró tényezőktől távol legyenek, viszont ez nem jelenti azt, hogy mindenki, aki elvonul, az ezt jól csinálja. Vannak olyanok, akik fizikailag ugye elvonulnak, de mégis a tudatuk továbbra is teli van ezekkel
zavaró gondolatokkal és ugrándozásokkal. Persze vannak olyanok is, akik képesek erre. Tehát ez a lényege ennek, hogy elvonulnak. Okay. So, no more? Okay. A Rinpocsének a személyes tapasztalatára vagyok kíváncsi. A legutóbb itt volt egy 6-7 évvel ezelőtt, nagyon fájt a térde, és ez akadályozta abban, hogy leboruljon, vagy akár üljön. És ezzel kapcsolatban van négy kérdésem. Az első, hogy okozott-e neki a fizikai fájdalom, okozott-e mentális szenvedést? Ha igen, akkor ezzel mit kezdett, hogy oldotta meg? Illetve a másik, hogy a akadályoztatás, hogy akadályoztatva volt a fájdalom által, az okozott-e mentális szenvedést, és ha igen, akkor mit kezdett vele? Oh, it's a quite complex question. It has 4 parts. The last time when you visited Hungary, he remembers you had a very strong pain in your knees. And firstly, he's interested if this physical pain caused you mental suffering. And secondly, if so, how you could deal with this. And thirdly, that not directly the pain, but the limitations that this pain limited you, did that cause also mental suffering? And the fourth question, if so, how could you deal with this? Oh. So, is that pain wasn't enough to wakening me up? Ez a fájdalom nem volt elég ahhoz, hogy felébredjek. Just make limit the things to not incredible pain. Just make less walk or like kind of run or anything. So didn't really enough to suffer or transform or anything. Ez nem volt ilyen elviselhetetlen, elképzelhetetlen mértékű fájdalom, csak annyi, hogy nem tudtam futni, lassabban tudtam járni, tehát nem volt egy olyan igazán hatalmas szenvedés. Instead, I come to in the West in my 40s without any language and without any connection. That challenged me a little bit. Viszont amikor a 40-es éveimben nyugatra jöttem, és nem beszéltem nyelveket, meg nem volt semmilyen emberi kapcsolatom, itt az viszont jobban korlátozott. And then also I learned the intellects in Tibet many years, hard work and to learn intellects. And this intellects, the culturally something we are valued, like not many people know this intellectual studies. It doesn't sometimes make sense to the West. No much value. So those things a little bit challenging me more than the knee pain. És ugye én előtte Tibetben sok intellektuális dolgot tanultam, de ugye hatalmasak a kulturális különbségek, és ugye amit korábban tanultam, az sokszor az itteni embereknek nem jelentett túl sokat, vagy nem jelentett semmit, és ezek igazából jobban próbára tettek, mint a térfájásom. But all the challenges in the West I came is for me is really improve myself a lot from the ignorance. Viszont mindezek a próbatételek nagyon hozzájárultak ahhoz, hogy sokat fejlődjek általuk. Yeah. Okay. How? Huh? How? Because I, realize how I'm ignorant. There's a different concept, different opinions, right? Different values, right? And yes, it's because this in the expanding my view, meeting a different cultural background, different value, everything.
annyira mások voltak az elképzelések és az itteni értékrend, hogy ez nagyon kiszélesítette a látókörömet ezzel kapcsolatban. Make myself humble. És szerényé tett. Yeah. Also, first time when I meet in Western people, I thought the Western people are so wonderful, unbelievable, almost like how civilized. We are just like animals. They are just like gods. Thought like this, and that's also helpful, very helpful to humble myself. But then also slowly, so I learned, Western problems, subtle problems I learned. That's also good. Először ugye azt láttam, hogy itt nyugaton mennyire kulturáltan élnek az emberek, és hogy ahhoz képest ott Tibetben mi úgy élünk, mint az állatok, és hát ez is ugye elgondolkodtatott és szerényé tett, de aztán szép lassan megismertem az itteni problémákat is. Okay, so we finish? Yeah, one more. A bódisztattva fogadalom kapcsolatban egy kérdésem, a bódisztattva fogadalommal kapcsolatban. Igen? Hogy lehet, hogy rosszul tudom, vagy rosszul értelmeztem. Én korábban lehetettem 2 alkalommal a bódisztattva fogadalmat. Én nagyon óvatos vagyok vele, már még egyszer, és ezt kérem, hogy ezt magyarázza részletesebben. Mert korábban úgy tanultuk, hogy van 8 gyökér és 14 átfogadalom, és azt már legalább 10-szer megszegtem. És nem akarom még egyszer letenni, tudom, hogy lehet, hogy meg fogom szegni, mert annyira átlag életet élek, hogy az átlag embernek ez nem biztos, hogy nem könnyű megtartani. Ez mennyire befolyásolja a bódisztattva fogadalmat. I would like to know more about the Bodhisattva vows because I've already taken them 2 times before, and as far as I know there are 8 root vows and 14 secondary vows, and I already did against some of them as ordinary people, and I'm afraid to take the Bodhisattva vows again because I'm afraid that I'm also not going to be able to hold them properly. Oh. Dancing? Damcik. Oh, damcik. Commitment. Bodhisattva was not damcik. Damcik. Has no damcik. Damcik means the tantra vows. Tantrayana was called damcik. A Szútrajána fogadalmait hívják damciknak, a Bodhisattva fogadalmakat nem. Akkor nincs, sok minden szabad. Then what does it mean? Then what does it mean? There is no commitment. Everything is okay to do. Of course we have commitments. Vannak fogadalmak természetesen. Yeah. Damcik is samayas in Sanskrit called samayas. A damcik ugye az a szanszkritül samaya, ez a tantrikus fogadalmakat jelenti. So Bodhisattva vows, if you broke, means you have to take again. A Bodhisattva fogadalmakkal kapcsolatban, hogyha megszegted őket, akkor az pont azt jelenti, hogy újra le kell tenned. Bodhisattva vows and Tantrayana vows is not something you avoid. You have to take again. A Bodhisattva fogadalmak, sőt a Tantrajána fogadalmak is, ugye azok nem olyan dolgok, amit el kéne kerülni, hanem pont, hogy mindig többször letenni őket. Because Bodhisattva vows and Tantrayana vows is like a golden container. Golden container, you can make holes or little damages, you can fix them. Ez egy olyan dolog, ugye, hogyha megsérül a fogadalmad, akkor meg tudod javítani, helyre tudod állítani azáltal, hogy újra leteszed. Patimokshara vows, Vinaya vows, they are like the what you call pot, the clay pot. If you break, you damage it, you can't fix, it's just damaged. Ezzel szemben a vinaya fogadalmak, a prátimoksa fogadalmak, azokat úgy tudod elképzelni, mint egy agyagedény, hogyha egyszer eltört, akkor már nem javítható. Also, you cannot take them again if you fully broke.
és hogyha ezt komolyabban megszegted, akkor nem is tudod újra letenni őket. But Bodhisattva vows and Dzamphel vows the opposite. Every time you take, you can means you reconstruct it. De a Bodhisattva fogadalmak és a Szútrajána fogadalmak ezzel ellentétben olyanok, hogy akárhányszor leteszed őket, valójában ezzel megerősíted és helyreállítod és erősebbé teszed. Thank you. Okay, so we finish. Dedication. A kapott szövegből az érdemfelajánlásokat fogjuk elmondani. Ez itt a 3. oldalon van. Rimé érdemfelajánlás címmel találjátok. Bárcsak ezen felhalmozott érdemek erényes cselekedetei által minden lény megszabadulna a szamszára óceánjától, ahol az öregség, betegség és halál erőszakos árapálya működik. Bárcsak ezen erények segítenék az összes lényt a buddhaság elérésében, valamint hogy győzedelmeskedjenek az összes félrevezető elhomályosulás ellensége felett. Azon jó cselekedetek által, amit megtettem, bárcsak kivétel nélkül minden lény beteljesíteni az erény és bölcsesség halmozását, és elérnie a 2 szent testet. Most vagy a 3 időn át felhalmozott bármely erény gyökereit ezennel felajánlom, hogy minden anyához hasonló lény elérje a tökéletes és teljes buddhaságot. Csak úgy, mint ahogy a magasztos Manjushri és Samantabhadra gyakoroltak, örömömet lelem minden eljövendő erényben, és teljes mértékben felajánlom őket. Bárcsak az eljövendő életeim sohasem lennék elválasztva a dicső lámától. Bárcsak sohasem lennék elválasztva a becses dharma gyakorlásának örömétől. Bárcsak beteljesíteném az összes megvilágosodott bhumi szintet és ösvényt, és elérném Vajradhara buddha állapotát. Amíg csak a tér fennáll, míg csak a lények léteznek, bárcsak maradnék, hogy enyhítsem fájdalmukat, míg el nem érik a buddhaságot. Bárcsak a lemondás drága szelleme megszületne azokban, akikben még nem született meg, és akikben már megszületett, nem csökkenne, hanem egyre növekednék. Bárcsak az értékes erkölcsi fegyelem megszületne azokban, akikben még nem született meg, és akikben már megszületett, nem csökkenne, hanem egyre növekednék. Bárcsak a drága bódicsitva megszülette azokban, akikben még nem született meg, és akikben már megszületett, nem csökkenne, hanem egyre növekednék. Bárcsak a függő keletkezés ürességének becses nézete megszületne azokban, akikben még nem született meg, és akikben már megszületett, nem csökkenne, hanem egyre növekednék. Bárcsak tisztelnék az értékes dharmát, és megmaradna ezen a világon, hiszen ez az egyetlen gyógyszer és ellenszer a szenvedésre. Szent dharma minden boldogság forrása. A buddhák 3 testének ereje által, a dharma nem változó igazsága által, a szangha elválaszthatatlan egységének ereje által teljesüljön be az összes kívánságunk. Bárcsak úgy terjednének és virágoznának ezen a világon minden buddha felülmúlhatatlan nagy titkának tanításai, mint az égbolton felkelő reggeli nap. Shambhala Bodhisattva királyainak mélységes szándékai által bárcsak megnyilvánítanánk a 2. aranykorának dicsőségét. Bárcsak minden dharma testvérünk eljönne és örömét lelne bátorságunk és elkötelezésünk jó szerencséjében. Om Swasti, a dharmakája igazságteste ős eredeti állapotában foltalan, a spontán tiszta fény elképzelhetetlen kincsestára, a bölcsesség és együttérzés tökéletes ős eredeti tudatosságaként megjelensz az Istenség teljes testeként. Guru Kála Csakra, kérlek oltalmazz bennünket. Erényes barát, aki a 2 dharmával óceánnyi nektárt közvetítesz, Manjushri és minden győzedelmes gyermekének együttérző áldása, a megvilágosodott tevékenységek varázslatos megjelenése. A páratlan bölcsesség szeretet vezetője, legyen hosszú és egészséges életed.
Szamajával felruházva felhőnyi vajra tanítványok gyűlnek össze, a szútra és a tantra dallamos hangjai mennydörgésként csengenek, az ambrózia eső, mely megérlel és felszabadít, megnedvesíti a földet. Bárcsak Buddha tanításainak hatalmas lótuszkertje örökké vigágozna.